A sérült Bazsó Brunót nélkülöző hazaiak repülőrajtot vettek, a harmadik percben már 10-0-ra vezettek a cápák a fiatal pécsiek ellen. Már az első negyedben 20 pont fölé kúszott a különbség, végül 16 pontos nyíregyházi vezetéssel ért véget az első játékrész. A második 10 perc hasonlóan alakult, a fiataloknak is sok lehetőséget adó házigazda tovább növelte előnyét, a nagy szünetre 58-30-as állásnál vonultak le a csapatok. Fordulás után sem változott a játékképe, a hazaiak látványos megoldásokkal szórakoztatták a közönséget, a különbség tovább nőtt, igaz, már nem a korábbi ütemben. Végül 100 pont fölé jutva magabiztosan hozta a papírforma győzelmet Siska János együttese. Azt kértük a fiúktól, hogy az első másodperccel kezdve komolyan vegyék. Szerencsére a fiúk komolyan vették a mérkőzést, az első másodperccel kezdve hajtottak, védekeztek, és hát elég hamar meglett a különbség, és örülök annak, hogy a fiatal játékosok sokat tudtak játszani. A 26 pontja mellett 10 lepattanót is begyűjtő Mokánszky Máté szerint fontos volt, hogy egy pillanatig sem besülték le az ellenfelet. Ehhez a meccshez is úgy álltunk hozzá, hogy ugyanolyan meccs, mint a többi, szóval nem becsültük le az ellenfelet. Próbáltuk magas intenzitással elkezdeni a meccset, hogy a hátralévő időben ne legyen gondunk az eredménnyel. Ez sikerült is, úgyhogy az első fél időben egy olyan eredményt tudtunk kialakítani, egy különbséget, ami már elegendő volt a mérkőzés megnyeréséhez. A 19. forduló további párosítása a következő. Salgótarján MTK Elit Basket, Budapesti Honvéd Veszprém, Vasas Akadémia MEAFSZ Miskolc, Nagykőrös Budafok, TF Budapest MAFC és Baja BKG Prima Ese. A nyíregyháziak a többi meccs eredményétől függetlenül maradnak a tabella élén. Nagyon jó érzés a tabella elején állni, nagyon jó, nagyon bizakodva várjuk a rájátszást. Nagyon szeretnénk döntőt játszani, és szerintem erre minden lehetőségünk és energiánk megvan, úgyhogy én remélem a legjobbakat. A kékcápák legközelebb február 8-án lépnek pályára, akkor az MTK Elit Basket otthonába látogatnak Mokánszkyék.